A volta oszlop megalkotásával a 19. század elejétől kezdve lehetővé vált az elektrokémiai eljárások gyakorlati megvalósítása. Faraday kísérletei nyomán megnyílt a lehetőség az elektrolízis ipari alkalmazása számára. Napjainkban elemek vegyületükből való előállítására és fémbevonatok készítésére használják a leggyakrabban, hiszen az elektrolízis a kulcsa a nagy tömegben előállított alumínium gyártásának épp úgy, mint az úgynevezett galvanizálásnak. Ebben a kísérletben azt demonstráljuk, hogyan állíthatjuk elő a vegyiparban nagy mennyiségben felhasznált nátriumhidroxidot. Ehhez nátriumklorid oldatát elektrolizáljuk grafit elektródok között. U alakú csőbe öntött konyhasó oldatba merítjük az elektródokat. Az áramforrás bekapcsolása után a pozitív elektród környezetében a vízmolekulák mellett az oldat anionjai, a negatív elektród környezetében pedig a kationjai lesznek többségben. A negatív töltésű kloridionok az anódon elektront adnak le, miközben elemi klór keletkezik. A klórgáz kálium-jodid oldattal kimutatható. A másik elektródon, a negatív polaritású katódon a nátrium-ionok redukcióját várnánk, de az elemi nátrium vízzel való heves reakciója miatt ez a folyamat csak higany elektród alkalmazása esetén mehet végbe. Így az elektródon felhalmozódó elektronokat a vízmolekulák veszik fel hidrogéngáz fejlődése közben. Az elektród környezetében hidroxidionok halmozódnak fel, az oldat kémhatása ebben a térrészben lúgos lesz, melyet a fenolftalén indikátor színe jelez. Az elektrolizáló cellában zajló, térben szétválasztott oxidációs és redukciós folyamatokat egy bruttó egyenlettel is jelölhetjük, amelyből jól kiolvasható a kísérlet lényege. Az elektrolízis hatására nátriumklorid oldatból nátriumhidroxid oldat keletkezett.